Nyomtató. Nyomtatója. Kávé. Kávéja. Lámpa. Lámpája. Iroda. Irodája. Ceruza. Ceruzája. Munka. Munkája. Szoba. Szobája. Kutya. Kutyája. Macska. Macskája. Tanuló. Tanulója. Kávéfőző. Kávéfőzője. Bögre. Bögréje. Zsebkendő. Zsebkendője. Barátnő. Barátnője. Titkárnő. Titkárnője. Teniszütő. Teniszütője. Szülő. Szülője. Szerencse. Szerencséje. Bicikli. Biciklije. Rendelő. Rendelője. Asztal. Asztala. Igazolvány. Igazolványa. Toll. Tolla. Naptár. Naptára. Naptárja. Kulcs. Kulcsa. Igazolvány. Igazolványa. Húg. Húga. Lány. Lánya. Város. Városa. Telefonszám. Telefonszáma. Számítógép. Számítógépe. Szék. Széke. Szemüveg. Szemüvege. Gyógyszer. Gyógyszere. Könyv. Könyve. Pénz. Pénze. Férj. Férje. Nővér. Nővére. Feleség. Felesége. Buszjegy. Buszjegye. Laptop. Laptopja. Telefon. Telefonja. Mobiltelefon. Mobiltelefonja. Papír. Papírja. Barát. Barátja. Citrom. Citromja. Fiók. Fiókja. Kabát. Kabátja. Gitár. Gitárja. Út. Útja. Jeep. Jeepje. Fotel. Fotelje. Fotele. Whisky. Whiskyje. Film. Filmje. Koncert. Koncertje. Kedd. Keddje. Délelőtt. Délelőttje. Kert. Kertje. Recept. Receptje. Sofőr. Sofőrje. Anya. Anyja. Apa. Apja. Fiú. Fia. Báty. Bátyja. Szó. Szava. Ajtó. Ajtaja. Név. Neve. Öcs. Öccse. Erdő. Erdeje. Tér. Tere. Víz. Vize. Terem. Terme.